Szeretettel üdvözlöm Harangi Attila építészmérnököt és csapatát Budaváron, a Táncsics Mihály utcában, Cserháti László és Nagybákai Krisztina lakásában. Azért jöttek ide, mert érdekli őket a Sestina család és a Sestina kereskedőház története, és ezért kérték, hogy beszélgessünk. Az első Sestina János volt, aki 1783-ban született. Miskolcon élt, ott végezte az iskoláit, gazdag csizmadia családba született. Az apja tényleg nagyon jómódú volt, de viszont János nem érdekelte a csizmadia szakma, hanem ő mindenáron vasáros akart lenni. Ugye a vasáros az a vaskereskedő. Először Miskolcon tanult, még külföldön is tanult valahol, és végül kikötött Debrecenben. Méghozzá az Auer-féle vaskereskedésben. Az Auer család már régebben Debrecenbe származott, ugye természetesen névből eredendően is németek voltak, nagyon jó vaskereskedésük volt. Hát ott tanult, illetve dolgozott Sestina János. Jó kiállású férfi volt, ügyes volt, kitartó, megbízható, úgyhogy a végén elszolgálta a gazdájának, Auer úrnak a sógornőjét, Bészler Zsuzsannát. A házasság után még folytatta a munkát az Aueréknél, de később úgy gondolta, hogy hát ő evangélikus, mert az volt, és az evangélikus egyház az segítette az ifjú evangélikus hívőket az induláskor. Így aztán Sestina János egy elég komoly összeget kapott az evangélikus egyháztól, hogy elindulhasson az üzletével. Hát hamarosan el is indult, méghozzá úgy, hogy a Piac utca 21-ben ott bérelt egy helyet magának, és ott indította az üzletet. Az ajtó elé, a bejárati ajtó elé kirakott egy díszes, öntött vas rudat, és arra egy lakatos által készített kis páncélos embert. Ott, ahol kiírta a nevét, ugye az ajtó fölött, oda pedig odaírta, hogy vasüzlet a vasemberhez. Nagyon ügyes volt Sestina János, és Bészler Zsuzsanna is nagyon segítette őt. Azért mondom, hogy Zsuzsanna, mert így van a síremlékén is. Sestina Jánosnak és Bészler Zsuzsannának szép gyermekei lettek, sajnos azonban Zsuzsanna 835-ben elhunyt. Hát szegény Sestina János ott maradt az 5 gyerekével, akik közül voltak már nagyobb bacskák, mint például Lajos, Sestina Lajos, de a többi mind kisebb volt. Úgyhogy szüksége volt egy második asszonyra, aki anyja lenne a árva gyerekeknek. Ezért Tokajról nősült meg, egy már kétszeresen megözvegyült asszonyt vett el, Budeusz Annát, aki meg is érkezett Debrecenbe, de sajnos eddig nem volt gyereke egyik házasságából se, tehát csak a temetéshez értett, a gyerekekhez nem. Nem tudta a gyerekeket megfelelően nevelni, és az üzletbe sem tudott úgy segíteni. Közben Sestina Lajos, aki már ugye nagyobb gyerek volt, sőt már fiatal ember, nem csak Miskolcon, hanem külföldön is tanult, méghozzá Bécsben. Egy nagyon híres, jó nevű vasáros cégnél, a Frank Winkler und Söhne cégnél tanult. Nagyon komoly munka volt ez, és ugye hát az üzletben is kellett segíteni, a raktárban kellett segíteni. Közben meg kellett tanulnia a híres nevezetes vasárosok imakönyvét, a Wattner Eisen und Eisenwaren Kennert. Hát ez nagyon nehéz volt, de ő kívülről megtanulta, úgyhogy mindent tudott. És ez nagyon segített neki a későbbiekben a pályafutásában. Viszont szegény Budeusz Anna olyan sikertelen volt az üzletben, hogy az üzlet teljesen, szinte tönkrement. Hát még nem ment teljesen tönkre, de a berendezés sem már elavult volt, az áru mennyiség nem volt jó, úgy nézett ki az egész üzlet, hogy na, borzasztó. Közölte levélben Sestina Lajossal, hogy Lajos, azonnal hazajönni, mert nem tudom vinni tovább az üzletet, át kell vegyed.
Hát Lajosnak esze ágában nem volt hazamenni, mert ugye még egy csomó évet, 3-4 évet akart volna még ott tovább a szakmát tanulni, meg hát ugye kapcsolatokat keresni, meg minden. Úgyhogy megírta Budausz Annának, hogy sajnálja, de nem tud. Mire Budausz Anna megírta neki, hogy rendben van Lajos, akkor én eladom az üzletet. Na erre Sestina Lajos rögtön közölte, hogy ő megy. Haza is érkezett, Budausz Anna abban a pillanatban összepakolt, és visszament Tokajba, ahová való volt. Ez 46-ban történt, 1846. Ott volt Lajos a teljesen tönkrement üzletbe, és akkor az első dolga az volt, hogy a Sestina János üzlet helyett kiírta, hogy Sestina Lajos, nagy fémbetűkkel. Utána a berendezést gyönyörűen felújítatta. Igen ám, de egyszerűen nem volt módja arra, se tőkéje nem volt, semmi, hogy az üzletet valóban megnyissa és tovább vigye. Tehát az egyetlen helyeset csinálta azt, hogy visszament Bécsbe, ahol a Frank Winkler und Söhne cég nagy szeretettel fogadta, mert ott nagyon bevált. Úgyhogy ott töltött még jó pár évet, és közben megjött 1848. Akkor minden magyar ember, aki külföldön élt, mindenki hazajött, hogy segítse a forradalmat és a szabadságharcot. Sestina Lajos is hazajött, de nem Debrecenbe, hanem Móga altábornagyhoz, a seregébe beállt, és ott harcolt. A Sveháti csatában is részt vett. De utána visszament Winkler und Söhnéhez. És azon dolgozott, hogy hazajöhessen Debrecenbe. Aztán végül is elunta, haza is jött, és alkalmi munkákból tartotta fenn magát. Tehát egyszerűen nem tudta anyagiak miatt megnyitni az üzletet. És azon dolgozott, hogy az ismerősei, a rokonai, az üzletek, ahol dolgozott, azoknak a tulajdonosai adhassanak neki támogatást, hogy megnyissa az üzletet, hogy legyen tőkéje. Méghozzá ugyanazon a helyen, a Piac utca 21-ben. Ugye ez egy nagyon kicsi ház volt, és raktár se volt. Egy idő után annyira jól ment az üzlet, mert ugye a szabadságharc után mindenütt építkezés volt, mert rengeteg volt a rom. Kellett a vasáru. És ugye a Winkler és Söhne, meg a többi külföldi kapcsolata, azok mind segítették, küldték a vasanyagot, mindent. Sikerült neki megvenni ezt a Piac utca 21-et, a kis rossz földszintes házat, meg a telket, megépítette a mai Sestina házat. Ugyanúgy nézett ki, mint most. Nagyon elegáns volt, alul volt az üzlet, felül volt a lakás. Nagyon felment az ázsiója Sestina Lajosnak, mert ugye ő nem csak a vaskereskedéshez értett. Bécsben megtanulta a váltóbírálást, megtanulta a hitelügyletek lebonyolítását, megtanulta az árfolyamok kezelését, tehát sok olyasmit, amit egyébként Debrecenben általánosan nem ismertek. Amikor megalakult az első hazai takarékpénztár, akkor Lajos ott is szerepet kapott, választmányi tag lett. Egy csomó ilyen eset volt, ahol ő nagyon jól szerepelt, akkor bekerült a törvényhatóságba szintén, mint választmányi tag. Jött a következő bank Debrecenbe, az Ipar- és Kereskedelmi Bank, na ott már a végén már alelnök lett, és ugye a kapcsolatai is egyre szélesedtek. Egész régi Nagy-Magyarország területén mindenüvé szállított, nem beszélve arról, hogy közben jöttek az osztrák, a német, a hasonló kapcsolatokból az importáruk. Megindult a vasútépítés. Hát ugye a vasúthoz sinek kellenek. Hát ezt ő ugyan nem tudott gyártani, de ezzel kapcsolatosan egy csomó vasárúra volt szükség még. Jó kapcsolatot épített ki a gancékkal, akik ugye már szintén megvoltak és üzemeltek. Sőt, Ganz utódjával, Mechvárttal is. Jól ment az üzlet, és akkor úgy gondolta, hogy akkor most megnősül, és elvette Bőr Juliannát, Bőr gyógyszerész család leányát. Lettek gyerekei Lajosnak, szép gyerekei voltak, mindegyikről készült egy festmény, ezek nagy része sajnos már nincsen meg, mert elpusztult részben a Sestina villában, részben a
gyerekeknek a családjainál, ahol volt. A testvérei Lajosnak, azok is nagyon jól ment férjhez, például Amália, Kassára ment férjhez, egy nagyon gazdag kereskedőhöz, Pirkó Ágostonhoz, akinek a képe itt van Amáliának is, meg Ágostonnak is. A másik testvére Lajosnak, az pedig Terézia, az pedig férjhez ment az esztári lelkészhez, Kovács Dánielhez, ahonnan a Debrecenbe később a Kovács Gyula cég származott, szintén vaskereskedő. Jól mentek a dolgok. Lajosnak szerencsére olyan jó emberei voltak, volt ideje másra is. Egyébként már Bécsben is nagyon szerette a zenét, ott megtanult hegedülni, járt színházba, olvasott könyveket, újságokat, olvasta gróf Széchenyi István Hitel és Világ című könyveit, és nagyon egyetértett. Hát kialakult benne egy ilyen mérsékelt, haladó reform gondolkodás. Tehát ez különbözött ám a debreceni általános gondolkodástól, mert Debrecenben mindenki Kossuth hívő volt, és forradalom hívő volt. Általában meg kell mondanom, hogy a kereskedők nagy része az óvatosabb volt, mert az nagyon jól tudta, hogy háború után, vagy háború közben nincs kereskedelem, csak kár van. Megszületett a legkisebb fia, a legkisebb gyereke Jenő. Ő volt a várományosa a Sestina cégnek. Részben Miskolcra, részben Grazba küldték tanulni. Hosszú ideig volt Grazban egy kiváló cégnél. Mikor onnan visszajött, akkor kész vaskereskedő volt, széles látókörrel, jól beszélt németül, jól beszélt, ugye hát a magyart azt abszolút jól beszélték, hiszen a felvidékről származott, Gömörből származott a Sestina család, ahol otthon tótul beszéltek, de például Jánosnak a felesége az juhos Sára volt, tehát egy magyar volt. Úgyhogy a magyart is remekül tótul, magyarul, németül egyformán jól beszéltek. Jenő, mikor visszaérkezett, akkor ő is belépett a cégbe. Nagyon jól mentek a dolgok. Egy másik nagyon tehetséges ember is belépett, Veszter István. Veszter István csendes társa lett Sestináéknak, később a fia is ott dolgozott, aki Jenőnek volt kortársa. Hát sajnos ugye Magyarország történelme az olyan, hogy a válságok egymást követték, ugye jött sok minden nehézség, különféle bank tönkremenések, meg egyebek. A Sestina cég is eléggé megszenvedte ezeket, de még mindig kevésbé, mint Debrecen népe általában. Sestinák nagyon jól manővereztek ezekben a nehéz időkben. Sestina Jenő elhatározta, hogy megnősül, pont Csanak Józsefnek a leányát, Margitot szerette volna feleségül venni. Csanak József az jó barátja volt Sestina Lajosnak egy ideig, azután valamin összekülönböztek, úgyhogy nem akarták, hogy a két gyerek összeházasodjon, de aztán addig erőltette a két fiatal, amíg sikerült. Csanak Margit nagyon szép nő volt, ezt tulajdonképpen még a Sestina villát elfoglaló oroszok is tanúsították, pedig akkor már öreg volt, de megtalálták egy fényképét fiatal korából. És orosz betűkkel rá van írva a fényképre valami, amit én nem tudtam megfejteni, hogy mi, de gondolom nem az volt, hogy ronda vagy édesem, vagy valami hasonló, szóval biztos tetszett nekik, mert ez a fénykép megmaradt. Viszont nem volt gyermekük, és ezért arra gondoltak, hogy az üzletbe be kell venni Rikül Antal Lajost, aki az én nagyapám. Ez a Rikül családnak az ifjabb ága volt, akik ugye földbirtokokat örököltek, nem pedig a Rikül üzletet. Nagyapám édesapja az is gazdálkodó volt, és egyúttal jogász ügyvéd. Nagyon szép ember volt az ő édesapja, meg nagyapám is. Annyira szép ember volt, hogy el akarták vinni testőrnek a bécsi udvarba. És akkor ugye Sestina Piroska, nagyapám édesanyja, aki még csak mennyasszony volt, azt mondta, hogy hát, ha elmész Bécsbe, én nem megyek veled. És erre kénytelen volt Debrecenben maradni nagyapám édesapja. 1912-ben nagyapám, aki addigra már Brünnben és Lipcsében tanulta ki a vasmesterséget, belépett a Sestina cégbe. Rögtön olyan idők jöttek, hogy jött a Tanácsköztársaság, meg jött Trianon. A Tanácsköztársaság alatt a Sestina céget államosították, de a vezetés maradhatott.
Trianon viszont rettenetesen érintette a Sestina céget, hiszen ugye Erdély le lett csatolva, Felvidék le lett csatolva, hát az ő piacuknak a nagy része le lett csatolva, úgyhogy szörnyű volt. De valahogy mégis sikerült nekik átevickélni ezen az időszakon. Nagyapám, aki egyébként huszár is volt, és elég edzett volt, tehát Szerbiában is részt vett harcokban, meg minden, annyira kimerült az állandó válságkezelésben, hogy kénytelen volt elmenni a Mátra, azt hiszem talán Mátra házára, vagy valami ilyen helyre egy pár hétre, mert egyszerűen az idegei felmondták a szolgálatot. Hát szegény Veszter István fia, aki ugye kortársa volt Jenőnek, hát az öngyilkos lett. Az nem bírta ezt az állandó nyomást, ami a válság miatt rajtuk volt. Ezben Sestina Jenő is ugye megöregedett és visszavonult. Nagyapám csinálta az üzletet, a két fiával már, ugye Antallal, az én édesapámmal, és Péterrel, aki a keresztapám. Édesapám először elvégezte a jogot Miskolcon és Debrecenben, azután a pécsi Hammerli cégnél ment kondícióba, ott dolgozott, Hammerli egy nagy vaskereskedés volt Pécsett. Később pedig Bécsbe ment, ahol ott volt a kereskedelmi akadémia, és ott végzett egy évet. Hazaérkezett, rögtön belépett az üzletbe. Péter testvére az is jogász lett, tehát jogot végzett, és hát ő is kitanulta a vasas szakmát, de már a saját Sestina cégnél, tehát ő nem ment külföldre. Megint jöttek ezek a közvetlen háború előtti időszak. 39-ben jött haza édesapám Bécsből, még az Anschlusst látta. Ráadásul egy kedves debreceni ismerősével, egy zsidó fiúval voltak kint, és hát nagyon veszélyes volt a dolog, ugye, de édesapám nem hagyta, vitte Radó Pityut magával mindenhova, és mindig ő beszélt, meg minden. Hazajöttek, és következett a háború, jöttek az oroszok. Sestina Jenő és Csanak Margit még éltek. A Sestina villában éltek, amit téliesítettek a 30-as évek közepe felé. Nagyon szépen megcsinálták ott. És ott voltak a villában. Hát ők nem menekültek el, de azt mondták, hogy a fiatalok meneküljenek. Őket már nem érdekli az, hogy mi történik velük. Ők ott maradtak a Sestina villában. És ott maradtak a hűséges munkatársai a Sestina cégnek, sokan. Többek közt Schmidt úr, a Sestina cégnél mindenkit úrnak neveztek, Schmidt úr, Füle úr, és így tovább. Ők figyeltek az öreg házaspárra. Nagyapám és felesége elmenekültek. Édesapám katona volt, és ráadásul tolmácsként szerepelt itt a budai várban. Péter testvére, az is itt volt a budai várban, csak valamilyen irodai állása volt. Úgyhogy a legrémesebb helyen voltak, ahol csak lehettek. Nagyapám és nagyanyám pedig ide menekültek Hámorszki Artúrnéhoz, aki ugye rokon volt, az Ostrom utca 15-be. Na, az is jó hely volt, mert ugye jöttek az oroszok, és Ostrom utca, hát nem véletlenül. Úgyhogy itt vészelték át a háborút. Édesapám, amikor volt a kitörés, akkor hát ő ugye tolmács volt, tehát neki nem kellett vonulni a hadsereggel, ez volt a szerencséje, tehát ő azon nyomban, amikor a kitörés előtti napon elhagyta a budai várat, és lejött az Ostrom utca 15-be, és ott civil ruhát húzott. Akik kitörtek, hát azoknak a nagy, hát a németeket, hát azokat... Van egy nagyon szép verse Bereményi Gézának. Ez a vers a Szénatéren, az aszfaltban van egy résszalagon végig az egyik versszaka, arról szól, hogy mi történt a Szénatéren, amikor kitörtek ugye a németek és a magyar katonák. Hát borzasztó mészárlás volt.
Van egy másik emlék is, Mánynál, az út mellett van egy emlékmű, egy kicsike emlékmű, akik eljutottak odáig magyarok, azoknak a nevei vannak rajta, és hogy jutottak el odáig. A háború elveszett, ismerjük, nem akarom részletezni ezeket a dolgokat. Antal kijött a várból, az én édesapám, de hát ugye kicsi robotra el kellett menni, onnan elvitték fogságba. Egész Ceglédig gyalogolt, egy kalucsnit adtak neki, mert ugye birgerlie volt, és azt az egyik orosznak megtetszett, és azt ugye elkérte. Adott helyette egy kalucsnit. Hát őrületes tél volt, mindenki tudja. Na, Ceglédig eljutottak, és akkor a lába annyira egyrészt feltört, másrészt ugye elsebesedett a jégen, meg a minden, hogy akkor ott volt egy ilyen rabkórház, és a rabkórházba került. Sose felejtem el, mesélte, hogy a rabkórházban volt egy ilyen nagy drabális orosz felcser. Azt mondta, hogy ő szerinte ez felcser volt, és nem orvos. És ott operált egy szerencsétlen kis fiatal szőke német gyereket. Hát nem operálta, hanem a lábszárán így kifejtette egymás után az izmokat, és így megforgatta, megnézegette. Hát másnap a fiú meghalt, és akkor az édesapám is nagyon félt, hogy ő vele mi lesz, hogy mit fognak az ő lábával csinálni, hogy levágja-e, vagy valami. De nagy szerencséje volt, mert a felcser elment, és helyette jött egy nagyon kulturált orosz doktornő. És az megmentette az ő lábát. Édesanyám, aki megtudta, hogy Cegléden van, még nem voltak házasok, még tulajdonképpen mennyasszony-vőlegény se voltak, akkor utána ment Ceglédre, a rabokat ugye nem lehetett megkeresni, vagy valami. Hát óriási kerítés volt, és akkor a kerítéstől legalább 10 méterre ott álltak az asszonyok, és kiabálták valakinek a nevét. És akkor vagy válaszoltak onnan, vagy nem, és így tudta meg, hogy édesapám ott van. Ő valahogy elintézte, hogy amikor tovább vitték a rabokat, akkor édesapámat nem vitték el, mert volt ott egy magyar orvos. És azzal édesanyám meg tudta beszélni. Édesapám kijött, hát járni nem tudott, mert ugye az egész lába csupa seb volt, meg minden meg volt operálva, de akkor édesanyámmal valahogy eltámogatták egymást a vasútig. Abban az időben ugye a vasúton utazni, hát minden tele volt, úgyhogy ülni semmi, hát még a tetőn is utaztak, úgyhogy valahogy elérkeztek Debrecenbe, és hát persze addigra már nagyapámék is hazaérkeztek az Ostrom utca 15-ből. Ott történt az édesapám és édesanyám esküvője. Hát a nagy esküvői vacsora egy szem liba volt, és az összes rokon meg volt híva, aki egyáltalán még ott volt. Hát a céggel meg az volt, hogy természetesen kirabolták az oroszok, hát ugye vasáru, hát az nagyon kelendő volt amúgy is. Hát kirabolták természetesen a nagyapáméknak a lakását is. Ez a kép is úgy került vissza hozzánk, az Elepről származó kép, amit nagyapám festett. Utána a zsibogón felmerült ez a kép, és akkor felismerték és megvették. A Sestina villában pedig a két öreggel a következő történt. Ők ott nem egyedül voltak, hanem ott volt a szakácsnéjuk, meg annak a két lánya, két fiatal nő. És ott volt a kertész. De a kertész az nem mindig volt ott, mert az időnként elment, volt neki családja másút, időnként visszajött. És bejöttek az oroszok. Hát, hogy ott mi történhetett, az csak abból lehet elképzelni, hogy ez a kép itt, Trinkl Annuskának a képe, ott volt a férje is, a Sestina villában, akinek ilyen fehér, porozott parókája. Azzal volt lefestve. Tehát ez abból az időből, amikor ugye a franciák is ilyen parókát hordtak. Na ezt a képet így Biszlikbe szaggatták. Ott megtalálták ugye nagyapámék Csanak Margit fiatalkori képét is, amire szép orosz betűkkel rá van valami írva, nem tudjuk, hogy mi. Mindent, az összes könyvet, iratokat, minden szanaszéjjel volt, el volt szennyezve, minden volt ott az égvilágon. A kertész
bement egyik napon, akkor látta, hogy a két öreg, meg a szakácsné, meg a két lánya öngyilkosok lettek. Elvágták az erüket. Na, erre gyorsan segítséget, mindent. Hát a szakácsét meg a két lányt, azok fiatalabbak voltak, azokat meg lehetett menteni. De Jenő bácsit és Margit nénit már nem. Leterítették magukat zászlóval, és énekelték az erős várunk. Ezt énekelték. Igen. Ezt a szakácsné mesélte el később nagyapámnak. Hűséges munkatársak, amikor nagyapámék nem voltak itthon, meg ugye a két fiú se Debrecenben, akkor mindig igyekeztek menteni, amit lehetett. De hát ugye minden szét volt haigálva, hogy az oroszok bementek, fűtöttek a bútorokkal, az iratokkal. Nagyon nehéz volt azután újra valahogy az életet elindítani. Aztán nagyapámék elkezdték a céget újra felépíteni. Újra elkezdték a kapcsolatokat elővenni. Nagy nehezen sikerült is. Beindították az életet. Tehát voltak, akik bíztak a Sestina cégben, és küldtek árut. És akkor ők pedig a megfelelő helyeken ezeket árusították. Helyi iparosokat is megkerestek, mindig is támogatták a helyi iparos társadalmat. A romokat eltakarították. 1949. október 14-én, egy szép napon, amikor nagyapám éppen előkészítette ő meg a két fia személyi adóját, tehát magánadóját, ott volt a pénz az asztalon, akkor egyszer csak bejött egy csoport férfi, legelől egy magas fiatal ember, bemutatkozott, hogy ő Hargitai, és hogy ettől a perctől kezdve a Sestina cég az állam tulajdona. Innen kivinni semmit nem lehet, tessék azonnal leltárt csinálni. Édesapám akkor nem volt az üzletben, mert beteg volt, és otthon feküdt. De ott volt Péter és nagyapám, meg hát ugye a munkatársa. Gyorsan leltárt kellett csinálni, természetesen készpénzt is, 58 000 forint volt akkor, vagy azt hiszem pengő, bocsánat, most nem is tudom hirtelen, hogy forint vagy pengő. Volt készpénz, azt is oda kellett adni, lett róla természetesen jegyzőkönyv, és hát akkor mondta a Hargitai úr, hogy hát miért ez a 8000 forint, vagy pengő az asztalon, és akkor mondta nagyapám, hogy az ő magánadójuk, semmi köze a Sestina céghez. Ó, azt mondja, csak adják ide, kap egy nyugtát, mert akkor majd megkérdezi a pénzügyi központot, hogy ezzel mit kell csinálni. Na, soha többet nem láttuk, se Hargitait, se a pénzt. És akkor nagyapám így levette a füle mögül a ceruzát, és kivonultak a ketten az üzletből Péterrel. A nagyapám rögtön azt gondolta, hogy most azonnal össze kell hívni a részvénytársaság közgyűlését, ugye ott volt a vas- és részbútorgyár. Össze is hívták, jegyzőkönyvezték, hogy a vas- és részbútorgyárt felajánlák azonnal az államnak. Hát mit volt mit tenni, úgyis elvették volna. És így azt gondolták, hogy megmentik az ott dolgozó munkásoknak a munkahelyét. A földszinten volt az üzlet, az emeleten volt az ő lakásuk, a 23-ban. A 21-ben pedig a mi lakásunk volt, akkor már én is megszülettem, mert én 46-os vagyok, öcsém meg 48-as születésű. Nagyapám felajánlotta a lakását az államnak. Egyetlen kérése volt, hogy az édesapámékat, tehát minket pontosabban, hagyjanak meg a 21 emeletén. Meg is ígérték, hát természetesen nem teljesült. Nagyapámék átköltöztek a Kardosházba, a Kossuth utca 9-be. Az emeleten laktak, az már társbérlet volt akkor, nekik egy szobájuk volt, a régi lakásnak egy előszobája, WC az kint volt, mert az a személyzeti WC volt, és mellettük a fürdőszobájukat megkapta Lábas Béla és családja, nagyon rendes emberek voltak, ott volt még egy szoba, meg volt a fürdőszoba, meg volt a konyha. Nagyapáméknak nem volt se konyhája, se fürdőszobája, és hát ott éltek. És a hűséges munkatársak támogatták őket,
Az egyik hozott egy teljes kanna mézet, a másik hozott, mit tudom, mikor disznót vágott, támogatták őket. Hát igaz, hogy a Sestina cég minden dolgozójának házat épített, segítette a házépítésben. Tehát nagyon meg voltak elégedve, és az egy kitüntetés volt, hogy ott dolgoztak a Sestina cégnél, és tudták, hogy az nekik abszolút stabil és jó. És utána ezt így fizették vissza. A mi lakásunkat is elvették, amely a 21 fölött volt, mert ugye 21 is, meg a 23 is Sestina házak voltak. És akkor mentünk a Bika egyik hátsó szobájába, és a két fiú feljött Pestre. Itt végül a maradék pénzükből megvették a romot, és azóta itt lakunk. Nagyapám és nagyanyám ott a Kardosházban éltek, aztán mikor nagyanyám elhunyt, nagyapám egyedül maradt, akkor azt mondtuk, hogy nem maradhat ő sem ott, tehát feljött hozzánk. Egyébként is minden télen feljöttek, mert akkor nem kellett ott lent fűteni, hiszen nem maradt. Nyugdíja nem volt. Nyugdíjuk nem volt. Volt dolláros életbiztosításuk, hát az meg oda lett, ugye, ahogy a vasfüggöny bekövetkezett. Egy ideig tudtak eladásból élni, meg hát ugye a két fiú elhelyezkedett. Édesapám vidékre járt innen, mert itt Budapesten nem tudott elhelyezkedni. Kecskemétre járt, egész héten távol volt, csak hétvégén tudott hazajönni. Szombat este érkezett meg, és hétfő hajnalba ment vissza. Utána Tatán dolgozott, ő nagyon jól könyvelt, mert könyvelt már a Sestina cégnek is, minden adminisztrációt ő végzett. Először a magtermeltető vállalatnál, azután a növényolajipari vállalatnál dolgozott, és pályája végén a növényolajipari országos vállalatnak lett a számviteli vezetője. Ő készítette elő, mert ő tudta a legjobban, azt, amikor eladták, és ketté kellett választani a növényolajipari céget, ugye, az egyik lett az Unilever, a másik meg most nem is tudom hirtelen, hogy hívták. A mérleget senki nem tudott úgy csinálni, mint ő, és ugye mindkettőnek külön-külön a szétválasztott mérlegét meg kellett csinálni. Édesanyám 95-ben elhunyt, azt gondoltuk, hogy ide költözünk vissza édesapámhoz, hogy ne maradjon egyedül. Így lakunk mi itt, mert egyébként Óbudán töltöttünk 20 évet, ott született a két, nem, az egyik még itt született, a másik Óbudán. Most ugye a két lányunktól van 9 unokánk. A 9 unoka nagyon jól üzemel, mert 6 lány nagyon szépséges, az egyiket már férjhez is adtuk. A Sestinák segítették, Sestina Lajos végrendeletében benne volt a Siketnémák intézetének a támogatása nagy összeggel. És Dorka, ugye Husztik Dorka, az eltén végzett egy pontosan ilyen szakot, ami erre jó. Most is ezzel foglalkozik, és 2 helyen is dolgozik, és hát mindig nagyon szerette a gyerekeket, ugye főleg gyerekekkel foglalkozik, akiknél ilyen probléma van. Boróka meg ugye Lisszabonban jár egyetemre, és most fél évre átmegy Berlinbe. Ő elvégezte a testnevelési főiskolát, amit Szukováti Rikül Máriához kapcsolódik. A többiek ugye még kisebbek, Hanga az eltére jár szintén szociológiára, és a következő Juli, az felvételizett az orvosi egyetemre, de sajnos elsőben nem vették fel most, úgyhogy majd megpróbálja még egyszer. Veronika, az pedig még középiskolás, és nem sokára érettségizik. Van Kriszti lányom legkisebb gyereke, az egy fiú, Kartal, ki most a Vard Mária gimnáziumba jár, de ugye még általános iskolába. Kati lányom, az pedig elvégezte az eltét 3 szakon, magyar, mint idegen nyelv, és kulturális menedzser. De nagyon megtetszett neki a Waldorf iskoláknak a művészi tornája, nem tudom másképp nevezni, amit ugye hajdan 1920-as években Rudolf Steiner talált ki. Euritmia Akadémia, azt ő elvégezte, euritmia tanár lett, kiköltözött Pilis-Szent Lászlóra, sajnos 2 házasságból ugye elvált, de az elsőből van a 2 fia,
akik nagyon sikeresek. Pilis Szent Lászlón tanít a Waldorf iskolában, meg tanít még egy Waldorf óvodában, és tanít az Eurétmia Akadémián. Édesapám testvérének, Péternek 2 lánya van, ők is már férjhez mentek, az egyik kertészmérnök lett, a másik az jogász lett, egy sikertelen házasság után Hollandiába ment férjhez, az egyik gyereket vitte magával oda, a másik maradt a férjénél. Pont most özvegyült meg, mert jóval idősebb volt a holland férj, de közben a gyerek, akit innen vitt ki, az férjhez ment ott egy holland fiúhoz, úgyhogy ott is van már ugye Rikül Sestina vér. Sestina cég munkatársai, akik mindig annyira szerették főnökeiket, és a legrosszabb időkben is kitartottak mellettük. Minden karácsonykor írtak. Úgyhogy oda tettem egy ilyet, ahol mindenki aláírta a karácsonyi üdvözletet. Hát ez annyira megható. És mindig látogatták is. Schmidt úr minden évben eljött. Ő volt az üzletvezető utoljára. Minden évben eljött, nem volt neki családja, és minden évben eljött. Nagyon szerettük őket. És amikor édesapámat temettük, a temetésén a leszármazottak is eljöttek. És még volt olyan is, aki még dolgozott ott, Bakóci úr, csak egy évig volt ott, az utolsó évében a Sestina cégnek, mert ugye akkor, ahogy az üzletet nyomorították, ugye egyre kisebb személyzet kellett, és akkor Bakóci úr fiatal, ügyes volt, és akkor neki mondta a Sestina cég, hogy hát ide és ide menjen el, és ott majd kapálás, de itt nem lehet már. És eljött a édesapám temetésére. Rikülház emlékét tartja Debrecen, nagyon is. Hát még odafestették a falakra ezt is. Megjelentek könyvek, minden. Szabó Magda régi módi történetje is tartja az emlékét. A Sestináknak meg az összes volt alkalmazott, meg szintén egész Debrecen, mert ugye róluk is annyi minden született. Még mindig emlékeznek rájuk. Még a Sestina kriptáról talán érdemes beszélni. A Sestina kripta eleve nem ide a köztemetőbe épült, mert ugye az nem olyan régen nyitott meg ahhoz képest, mint ahogy a Sestina kripta elkészült. Még a Kossuth utcai temetőben volt. Hát Somogyi Sándor volt az a szobrászmester, szobrászművész, aki csinálta azt a gyönyörű szobrot, ami most is ott áll a Sestina kripta tetején. A Kossuth utcai temetőben a Sestina kripta nem egészen így nézett ki, mint most, hanem volt egy ilyen melvéd, és ott volt állítólag 4 pad. Hát megvan a kép, hogy nézett ez ki, de én azon csak 2 padot látok, de mindenki esküszik, hogy 4 pad volt. És hogy Sestina Jenő, amikor átvitette a köztemetőbe a Sestina kriptát, meg az összes egyéb sírokat, mert mindenkit exhumáltak és betették a kriptába, ezeket a padokat a városnak ajándékozta, és ezt a nagy erdőn helyezték el. Na most egyet én is tudok, mert amikor avattuk szintén Sestina Jenő emléktáblát a Sestina villában, amelyik most ugye az egyetemhez tartozik, és a kancellária, akkor kisétáltunk ott, mert a Sestina villához közel van az egyik pad, igen ám, de ezt valahogy beépítették egy ilyen érdekes bicikli pályába, úgyhogy csak a fele látszik ki, a többi az a föld alatt van. Nyúl Imre, aki nagy tudója, ugye Debrecennek, az írt egy cikket, hogy hát meg kéne ezt csinálni, elő kéne szedni, mert a többinek is ott kell lenni. Az egyetem alapításában is részt vett Sestina Jenő. Ráadásul a foci csapat, ugye, az kifejezetten Sestina Jenő alapította. Ezt le is írták valahol, az egyetem leírta. Én ezt egyébként nem is tudtam, de hát ezek szerint így volt. Sestina villa, bölcsőde, meg óvoda, meg nem tudom mik voltak ott, már eléggé tönkrement, akkor elhatározták, hogy felújítják, és így lett ez, hogy ebből lett a kancellária most. Hát ugye 2 éve volt körülbelül, hogy ott voltunk, gyönyörű szép az emléktábla, én meg testvérem húztuk le róla a leplet, nagyon-nagyon szép volt, és nagyon sokan voltak ott is. Mind a 2 Sestina szám volt, mert hiszen Sestina János a 21-ben kezdte el a dolgot. És utána már Lajos
vette meg, azt hiszem, a 23-at, talán ezt is mondtam. És így lett a két ház így. Az üzlet azért az a 23-ba volt, mint ahogy most is ott van. De viszont a 23 emeletén nagyapámék laktak, a 21 emeletén pedig édesapámmal mi laktunk. 4 éves voltam, mikor eljöttünk. Én egy dologra emlékszem, jártam zeneóvodába. És a zeneóvodában elő kellett adni a Bakarasznyi embert, ezt a mesét. És a Bakarasz az Balogh Tamás volt, aki egyébként színész volt, nemrég hunyt el, a lánya is színésznő, és én meg egy veréb voltam. És akkor ezt otthon adták rám ezt a veréb ruhát, erre nagyon emlékszem. Meg arra emlékszem, hogy ugye a szentgyörgyvölgyi fiúk, Gábor a nagyobbik, és Péter a fiatalabbik, ezek is Rikül leszármazottak. Most ugye az 5. kerületnek a polgármestere, Szentgyörgyvölgyi Péter a fiatalabbik, és ezek jöttek látogatóba. Hát én ugye sokkal kisebb voltam, mert 3 évvel volt idősebb nálam Péter, és azt hiszem talán 5 évvel idősebb volt Gábor, és ezek jöttek látogatóba, és ez nekem nagyon, nagyon tetszett, hogy ilyen nagy fiúk jönnek hozzánk. De másra semmire nem emlékszem. Édesanyámék a lakást úgy hívták, hogy a szép lakás. Mert gyönyörű, napos, világos volt, jó fekvésű, ugye, és szépen volt nyilván belül kiállítva.